SOS telefonos lelki elsősegély szolgálat. Jó estét kívánok! Hát igazából csak igazából segítséget szeretnék kérni. Hát erre felfigyeltem 2 éve, de már egyre sűrűbben jött elő, orvosan is voltam vele. Hát, hogy ez a Tourette, vagy mi ez? Ez a Tourette szindrómám. Hát kezelem, de szállodállam, de egyre ilyen, nem is tudom, az iskolában is most már megy tanulmányi eredményeim is egyre rosszabbak, és ebben szeretnék segítséget kérni. De hallom, már orvost is próbált. Persze orvos próbálta. Azt hallom a hangján, hogy nagyon zaklatott. Hát nem szeretek igazából erről beszélni, igazából ennyi az egész. De hát, ha fölhívott, akkor csak valamit mondani szándék. Igen. Kicsit ellentmondásos az, hogy nem szeretne róla beszélni, de ugyanakkor csak fölvette a telefont és fölhívta ezt. Hát, igen. Ha nem kommunikálunk, akkor nem tudok magának semmiben a segítségére lenni. Ezt ugye érti. Igen. Hogy ilyen tanácsot szeretnénk rá, hogy ilyen az iskolai az iskolai problémákra, hogy ilyen tanulással jellegű ilyen arra szeretnék tanácsot kérni. Hát igazából nem tudom, hogy én ebbe mit tudok telefonon keresztül. Nem tudom, hogy arra nem kérdeztem rá. Tanulva. Hogy a szüleim is igazából ebben, anyukám, meg nagymamám is ebben igazából szenvednek. Nem tudom, hogy ez öröklődik-e? Most hol van? Otthon van? Igen. Holnap megy iskolába? Igen. Milyen iskolába jár? Még általánosban. Hanyadikos? Most leszek 9. 9-es! Értem. Elnézést. Miért emelted fel a hangját? Felemeltem? Igen. Nem tudom, nem tudom így, hogy szavakat próbálom kimondani, és egy párszor felhúzza az agyamat. Csapong nagyon. Nem, én igazából ezt nem értem. Nem tudom. Feszült? Mi az, amit érez? Feszült, belülves, ideges, türelmetlen, ingerlékeny, mérges, haragszik valakire. Próbálja már megfogalmazni, hogy mi az, amit érez. Haragszik? Nem haragszok senkire. Akkor mi az, ami igen? Igen. Próbálja már megfogalmazni, hogy milyen érzések kavarognak magába. Ez a kényszerese, hogy ez egy próbálom ezt a tökéletesség, hogy most is ez a tökéletesség, hogy mindig ez a tökéletesség. Hogy próbálom mindig elérni. Kinek legyen tökéletes? Hát igazából ezt nem tudom. Ki mondja azt, hogy mi a tökéletes? Nem tudom megmondani. Meg kell csináljam, érzem, hogy a 100 azt meg kell csináljam. De valamit csinál most, mivel zörög? Igazából itt az üveggel próbálom itt a helyére rakni. Milyen üveggel? Egy ilyen palackot, ilyen teámat.
Tudok-e még valamit segíteni magának? Mi az, amit vár tőlem így telefonon keresztül? De hát várni már. Nem tudom igazából. Hogy ez más módszerek, mert gyógyszerek! Ez igazából ez nem az a legjobb, ez a megoldás. Aha. Mikor megy legközelebb orvoshoz? Mondani kéne neki, hogy másfajta gyógyszert írjon fel. Mondtam, nem tudja megérteni azt az igazából megérteni. Na. Pedig ezt kéne, hogy elérje. Na. Ezt. Elnézést kérek. Semmi baj, hallom, hogy nagyon dolgozik magába belül valami. Nagyon dolgozik. Általában ez a gyorsaság a jellemző. Olyan, mintha maga két ember lenne. Valaki, mintha élne belül. Nem hinném. Ez lehetetlen. Elborult az üveg. Elborult. Nem nagyon tudok önnek segíteni. Hát akkor nem tudom igazából megmondani, akkor ezt nem tudom erre választ adni igazából. Pedig nagyon szívesen tenném. Nagyon szívesen tenném, hogyha el tudnám mondani, hogy mi az, amiben én tudok. Hát akkor visszamegyek holnap. Hova megy vissza? Hát akkor próbálok akkor segítséget minél hamarabb érzem ez a... Hát segítséget találni akkor az orvoshoz? Persze, igen. Aha. Ezt jó ötletnek tartom. Szülei otthon vannak most? Tessék? Szülei otthon vannak most? Igen, itt van. Igen. Aha. És ők tudnak magának segíteni? Már nem annyira foglalkoznak velem. Aha, értem. Hát ez ilyen természetes. Természetes, nem tudom, ilyen természetes jellegű. Igen. Az iskolában csúnyán beszélek. Miért? Nem, ha érzem az embert, hogy így, hogy így nem úgy jön, közeledik, kényszeresség kimondani. Aha, értem. Nem mindenkivel van jóba az iskolába, ugye? Nem. Van, akire haragszik? Nem. Mit szokott esténként csinálni? Televíziót szokott nézni? Szoktam így zenét. Zenéket hallgatok igazából. Ilyen nyugtató jelleg. Aha. Relaxáló zenék. Igen. Akkor jó lenne, hogyha most is egy ilyet betenne, és akkor ezt hallgatná. Keresek egyet. Keresek. Próbálja meg egy kicsit megnyugtatni magát, jó? Jó. Ígyon egy pohár vizet, és próbáljon valami megnyugtató zenét hallgatni, és holnap akkor menjen vissza az orvoshoz. Beraktam. Jó. Itt van még? Beraktam a zenét. Jó.
Andad vissza Akkor köszönjünk el egymástól, jó? Jól van, Tegye le a telefont, jó Köszönöm. éjszakát! Jó éjszakát! Jó éjszakát! Jó éjszakát! Tegye le a telefont, jó éjszakát! Ha-hó! Csókolom! Itt van. Tegye le a telefont, jó? Köszönjünk el! Jó éjszakát! Teszem le! Jó éjszakát, köszönöm! Halló, itt van még?